Deák Zoltán, este jó, este jó. Este jó, este jó, este mégis jó. Apa mosdik, anya főz, együtt lenni jó. Ég a tűz, a fazék víznótát fütyül, bogárkarika forog a lámpa körül. A táncot karikás, mint a koszorú, mégis hal egy kis bogár, mégse szomorú. Lassú tánc, táncol a papon, el is érem már talán, olyan alacsony. Ja, és akkor mi jövünk? Megszék messzire szalad, mint a füst, elszállnak a fekete falak. Nem félek, de azért sírni akarok, szállok én is, mint a füst, mert könnyű vagy. Kiemel, ringat engemet, kinyitnám még a szemem, de már nem lehet. Elolvadt a világ, de a közepén anya ül, és ott ülök az ülében én. Te is.